Sziasztok srácok, Máté vagyok. Itt vagyok a Pápai vízműnél. Azért jöttem most ide, csak nektek, csak most, mivel mindig is érdekelt, hogy a víz hogyan jut el a csapjainkba, a háztartásainkba, és ezt fogom ma nektek megmutatni itt a Pápai vízműnél. Vágjunk bele! Itt egy kicsit megpihentem a karsztvízforrásnál, csodálkoztam, mivel egy pár éve még mind a 4 csőből ömlött ki a víz. Most meg csak egyből egész gyengén jön ki a víz. Azt el kell mondanom nektek, hogy ne ijedjetek meg ettől a kis zöld valamitől a medencében, mivel ez is csak azt mutatja, hogy mennyire egészséges és természetes ez a víz. Szóval ha akarnék, akkor simán belemeríthetnék egy pohárral, és ihatnék belőle, semmi bajom nem lenne. Na, mehetünk is tovább. Azon gondolkodtam most az előbb, hogy itt régen egy hatalmas nagy tó volt, és még most is el tudom képzelni, hogy milyen gyönyörű lehetett ahogy a tónak a felszínén tükröződött a református templomnak a képe. Kénytelen voltam besegíteni ennek a vénykeréknek, mert ez már magától nem igen forog, mivel nincs benne elég víz, hogy tudjon magától pörögni. Amikor jöttem errefelé, megláttam ezeket a bódékat, de nem tudtam mik ezek, ezért megnéztem a neten, és kiderült, hogy ezeket polidómoknak hívják, és ebben kutak találhatók, de nem akármilyenek, nem úgy, mint a karsztforrás, aminél megpihentem, mert az magától jön föl, itt meg ki kell szivattyúzni, most pedig megnézzük belülről. Itt vagyunk a kút belsejében, és ez a kút, amiben most benn vagyunk, ez az egyik legmélyebb, ez 350 méter mélyre megy le. Ez itt a kútfej, innen szivattyúzzák fel a vizet elektromos szivattyúkkal, ez méri a nyomást, ez pedig a vízmennyiségmérő itt. Viszont ennél a helynél van egy sokkal izgalmasabb hely, mégpedig a barlang, amit most fogunk megnézni. Na, itt útban a barlang felé kukkantsunk be ebbe a kis polidómba is. Ha jól emlékszem, akkor itt folytatódik a víznek az UV-s fertőtlenítése. Nézzük meg! Na szóval, a víz tisztítása ezekkel az UV-csövekkel történik. Ezekkel a csövekkel tele van ez a gép, és ez azért lényeges és azért fontos, mivel a vízben lévő organizmusokat, élőlényeket ez az UV-fény elpusztítja. És ebből kifolyólag nem lesz belőle semmi fertőzés, meg ilyesmi. Tehát minden víz, amit mi iszunk és használunk, annak ezen keresztül át kell folynia. Gondoltátok volna, hogy itt egy olyan barlang található, amely nagyon hasonló a Tapolcai Tavas barlanghoz? Tudjátok, ez az a barlang, ahol lehet csónakázni meg mindent. Most megnézzük ezt is. Gondoltátok volna, hogy ilyen régi épületekbe fogunk botlani? Ez rejti a barlangot. Na, megérkeztünk itt a barlang bejáratához. Most éppen nincs annyira sok kedvem lemenni, mert tele van vízzel, de leküldtem helyettem egy kamerát, szóval azt már meg tudjátok nézni, hogy hogy néz ki odalent. A 70-es években, amikor a környéken bányázták a bauxitot, akkor a vízszint lecsökkent, és ezért barlangászok képesek voltak lemenni oda, és átkutatni az egészet. És rájöttek, hogy mi folyik odalenn, víz meg minden más.
állok ezen a kis hídon, és ez a víz, ami alattam folyik el, ez az az ivóvíz, amit nem tápláltak be a hálózatba. A vándor kiszomjad a toltott forráson vizénél. Vigyázz rá! Na, megérkeztünk a következő úti célunkhoz, Veszprém megye csodájához, egyik csodájához igazából, a kristálytiszta vízű Örvénytóhoz. Már értem is amúgy, hogy miért kapta a nevét, mivel láthatjuk, hogy föld alól megállás nélkül tör fel a levegő. És ez egy kifejezetten tiszta vízű tó, és tele van halakkal egyébként. De akár mennyire is hihetetlen ez nektek, de még van egy úti célunk, ahova még el kell levickélni. Ott találkozunk. Amikor onnét Pápáról megyünk a Bakony felé, akkor bal kézről láthatjuk ezt a kék épületet, ami Pápaváros szolgálati medencéje. Meg is mutatom nektek, hogy mi van oda bent. Na, megérkeztünk Pápa közszolgálati medencéjéhez, ami, amint látjátok, teljes mértékben fel van töltve most vízzel, mivel a víz a legszigorúbban ellenőrzött élelmiszer, ezért ide is csak fertőtlenített gumicsizmával lehet bejönni. Biztos kíváncsiak vagytok arra, hogy mi lehet odalenn, szóval leküldöm a búváraimat, hogy nézzék meg, mi újság. Itt vagyunk az utolsó előtti állomásunknál, a Pápai víztoronynál, és most be fogunk menni, és megnézzük, hogy milyen fölül. Most, hogy bejutottunk az épületbe, kezdjünk is el fölfele bandukolni a lépcsőkön, mert van jó néhány, amit még meg kell mászni. Rohadt magas ez a torony. Még mindig megyünk, de már jövök egy ideje, de elérkeztünk a víz alatti szinthez, ahol nagyon durvá gondolni, de 1500 köbméternyi víz van most a fejünk fölött, és ezekben a csövekben folyik a víz, és most fogunk fölmenni a víztorony leges legtetejére, és megnézzük, hogy milyen a kilátás. Nézzük a kilátást. Itt vagyunk fönn, a Pápai víztorony legtetején, ahol káprázatos a kilátás, viszont káprázatosan nehéz volt ide följutni, de nézzétek meg, szerintem bőven megérte. A víztorony nem csak a vizet szolgáltatja a városnak, hanem az internetet és a mobilhálózatokat is. Plusz ezt a gyönyörű szép látványt. Most még lemegyünk, és megnézzük a víz fölötti teret, aztán utána már csak egy úti célunk van, és vége a kalandjainknak legalábbis mára. Itt még van egy kék ajtó. Ja, megvan, hogy hol vagyunk. Ez itt a víz feletti tér. Az 1500 köbméternyi víz fölött vagyunk most, ami, ha jól tudom, akkor 1,5 millió liter víz, és elvileg, ha ezt a zsilipet fölemelem, akkor ez alatt ott van az összes víz. Láttatok már ti ilyet? Több mint 183 kilométernyi gerincvezeték megy Pápa utcái alatt. Ez nagyjából akkora távolság, mint a Budapesttől elmennél Miskolcig. Egészségetekre!
Elérkeztünk napunk fénypontjához, amikor kipróbáljuk a forrásvizet és a csapvizet. Ez sima csapvíz, ez pedig a forrásból szedett ivóvíz. Mindegyikből öntünk, és most fog kiderülni a nagy igazság, hogy ugyanolyan mindkettő. Csapvíz szép tiszta, finom íze van. Csak ugyan, mint a forrásvíznek. Bátran kijelenthetem, hogy pápavize ásványvíz minőségű.